Nem baj. De feküdj le, hogy tudja, hogy mennyire kell menni. Nem bír annyira fölgyorsan. Feküdj oda le a betonra. Előbb nagyobbat ugrottál. Szed, nekem lefekszöl? Nekem lefekszöl? Előbb jobb volt, nagyobbat már ugrott. Nem, de idáig felül. Az már jobb volt. Gyere, Szed, feküdj le, majd én átugralak azzal. Ja. Gyorsan kell menned. Fogjad. Vegyed, ne gyere! Már vesz. Na fel, hogy rávessél, basszus! Hallod? Bocsi! Megszáll várjak, hogy gyorsan jöjjön! Vegyed! De először megközöttem! Ó, feksz! Azt hogy átülünk. Na, a tesztünket úgy. Ráálltuk már be! Először itt valahol. Nem lenne, meg a fejében hozzáért volna basszus. Nem a fején ugrott, te hülye, ha hátál. De olyan gondolom, de hátál, átudott volna. Megcsináljátok a fejében ugratát. Még ezt ugyanígy. Meg lesz még. Lesz le! Na úgy, tesz, hátra. Gyorsulj! Vigyázzatok! Bocsi, nem hallod, hogy gyertek, hogy gyertek Na! Jó, de ezek nagyon nagyos volna persze. Amúgy ráadod a persze hülye. Amúgy mi lesz ez? Elfogtuk, Segszontot, feláll a segítszontot. Kövesd a kamerával. Ilyen jó voltam ezt a kávészöket! Ott hozzám ezt a kávészöket! Én nem éreztem. Most fordítva. Az első végig gurta hátra, hogy kilónak el. Hoztál ma.